Számomra a sport jelen pillanatban nekem ez az életem. Tehát az, hogy én 4 éves korom óta szinte minden nap az úszodában vagyok, szinte minden nap mozgok és sportolok, tehát nekem úszás sport nélkül nem élt az élet, és sokszor meg szokták kérdezni azt tőlem, hogy nekem az úszás, az a sport, ez nekem a hivatásom-e. Mindig azt szoktam erre mondani, hogy nem, én ezt nem azért csinálom, mert nekem ez a munkám, nekem ez a hivatásom, én szeretetből csinálom, és tényleg megtalálom benne azt az örömet, ami hajt a felé, hogy legyenek céljaim, és hogy majd a versenyeken olyan eredményt tudjak elérni, amilyet majd szeretnék. Az életben én azt mondom, mint édesapám, olyan szeretnék lenni, tehát nekem az egyértelműen példa, amit látok a családon belül és a szülőknél az, hogy tényleg az a fajta neveltetés, amit én és a testvérem kaptunk, és az a háttér, amit biztosítanak számukra mai napig. Tehát azt mondani, hogy az nekem példaértékű, amit édesapám csinál. Mint sportember azt tudom mondani, Rózsa Norbertet tudom elsősorban kiemelni, Czene Attilát, és tényleg ők ketten azok, akikre nagyon felnézek, és akikre hasonlítani szeretnék. Szerintem ebben a mai világban, pláne Magyarországon felvenni a versenyt a világgal, felvenni a versenyt a tengeren túli versenyzőkkel, mondhatjuk azt, hogy azért nincs könnyű dolgunk. Nincs könnyű dolga a magyar csapatnak. Én most az úszásról szeretnék elsősorban beszélni, az úszócsapatnak a teljesítményéről, hiszen én ugye ebbe a körben mozgok benne. Szóval azért azt tudni kell, hogy egy amerikai háttérrel rendelkező sportolónak, vagy akár egy japán háttérrel rendelkező sportolónak sokkal könnyebb dolga van. Azért az, hogy Magyarországon van most jelen pillanatban egy olyan cég, az EON, aki tényleg odállt a sportolók mögé, és támogatja a sportot. Azért ezt tudni kell, hogy nagyon szép dolog a mi teljesítményünk, de azért az, hogy mi ilyen sikereket el tudunk érni, emögött ott van a család, ott vannak az edzők, és ott vannak azok az emberek, azok a cégek, akik nélkül nem sikerülhetne. Úgyhogy én nagyon fontosnak tartom azt, hogy legyenek szponzorok, legyenek támogatók, és ezért örültem nagyon annak a hírnek, amikor először megtudtam, hogy én is benne vagyok abban a csapatban, akit az EON támogatni, szponzorálni fog. Úgyhogy én azt gondolom, hogy ha bármiféle siker lesz idén bárkinek, ez ugyanolyan siker lesz az EON-nak és saját magunknak szerintem. Az EON munkatársainak azt szeretném üzenni, hogy szurkoljanak, mert nem lesz könnyű dolgunk a londoni olimpián, de nem lehetetlenek azok a célok, amiket kitűztünk, de kell a szurkolás, és kell a segítség, és kell a támogatás. Úgyhogy köszönjük szépen előre is.